Closer. Közelebb egy kicsit. So I know it's very not the best solution because the TV is a little bit smaller, but just feel free to step closer and just have a look at it. So as I said before, so now we attached the sensor system on his body, we calibrated the system, and now it's working. So when you move around, the avatar is moving around. Túl kicsi a képernyő, tessék nyugodtan közelebb jönni, de ha látják így is, akkor jó. És most már ráerősítettük az érzékelőket, tehát most már az avatar úgy mozog, ahogy ő mozog. Ez a So we can measure, as I said before, like 21 different parameters. Mint említettem, 21 különféle paramétert tudunk mérni. Okay. So, because all these information we have on the screen, we can show it inside a little bit later. These 21 different parameters are way too much information for today. So we try to focus on only these body parts you can see here. Majd egyébként odabenn részletesen is meg tudják nézni az adatokat, 21 paraméter, rengeteg, messze több, mint amire itt most szükség van, de később meg tudjuk nézni, és a legfontosabbakat ki fogjuk emelni. Okay, maybe you can step a little bit forward. So please lean forward like this. Hajolj előre így. So what you can see here now, it's called the trunk inclination. So this is the movement he makes with his upper body. A törzs hajlás szögét mutatjuk, ugye, hogy hajlik. And you can see here the lumbar spine disc compression. So this is the stress on his lumbar spine discs right now. És az ágyék, tehát a háttáji, alsó háttáji csigolyákra ható terhelést mutatjuk. Okay. So now it's already in the red area because we put in his own body weight, and if he's leaning forward, he already creates a pressure of almost 3 point something kilonewton. Az előbb, hogyha megfigyelték, már pirosra váltott, pusztán attól, hogy a saját testsúlyát így tartotta, tehát már attól pirosra vált, 3, valamennyi kilonewton So hatás volt. I think we need support from the technicians because we cannot type in any numbers. Műszaki segítséget kérünk, mert nem bírunk számokat bevinni. Segíts, légy. We switched the solution of the screen from the big ones to the small one. Now my colleague Daniel can move the mouse anymore. Egy kis műszaki probléma volt, mert ugye a kisebb képernyőről nagyobbra váltottunk, és utána az egér nem reagált. Nem tudta mozgatni az egeret, de majd megoldjuk. Okay, so the basic idea of this sensor technology is biomechanics. Tehát az alapelve ennek a szenzoros technológiának a biomechanika. So as I said before, these little sensors are connected with Wi-Fi and they are communicating with each other. Tehát ahogy említettem, ezek a kis szenzorok Wi-Fi-n keresztül kommunikálnak egymással, össze vannak kötve. So if you stay like this, hogyha mondjuk így vagy, so if he stands like this, the sensor knows the difference between the hands and, for example, the shoulders. So that's what you see with the avatar on the screen right now. Tehát úgy kerülnek be az adatok a rendszerbe, hogy ez a szenzor, ami a kezén van, és ennek a szenzorhoz képest a pozíciója megváltozott, és ezt a rendszer érzékeli. So now you can see, please maradj még egy kicsit. Now you can see the shoulder torque. So that means the shoulder moment right now in his shoulder joint. Tehát itt lehet látni a vállában, hogy ott van a feszültség. So what the system does not know is how much weight he has to carry. Right now it's only the weight of his arms. A rendszer azt nem tudja, hogy mennyi súlyt kell emelnie, tehát hogy most csak a saját karjának a súlya van rajta, de ezt a rendszer nem tudja. So my colleague Daniel can put in like 10 kilo. Úgyhogy megkérjük Danielt, hogy írjam be mondjuk hogy 10 kiló. So we have to do it manually, and you see now
we are simulating that he's carrying a 10 kilo box, for example, Tehát most azt fogjuk szimulálni, hogy egy 10 kilós dobozt visz lényegében. or a beer case. So in Germany we're carrying beer cases all day. So De lehet, hogy sörös doboz vagy sörös láda, Németországban ez elképzelhető. so therefore now you can see, maybe you can go back to zero real quick. So we're talking about 12 Newton meters as a shoulder torque on his right and his left arm. Tehát a bal és a jobb karján a váll terhelés 12 Newton. So now if we go back to the 10 kilogram, for example, so it goes up to 41 kilonewton. Newton meter. És hogyha pedig beállítjuk a 10 kg terhelést, akkor mindjárt 41 Newton méter lesz. Tehát, So- hogyha 10 kilós dobozt visz. So if you get your arms closer to your body, Hozd kicsit like this. közelebb, így. So if you carry a 10 kilo box, you will never carry it around like this. So normally you will wear it here, closer to your center of gravity. Persze így reálisabb, mert ha valaki 10 kilós dobozt visz, nem így fogja vinni, hanem itt a súlypontjához közelebb fogja tartani. So therefore, the effect is we can reduce the force on the shoulders by half. Itt mindjárt mutatják is a számok, hogy 23, tehát mindjárt sokkal kisebb a terhelés emiatt rajta. So of course, if you lift up your arms over your head, Ha pedig így magasba emeled a karodat, you can see he is already in the red area because the limits say that you are possibly not allowed to work with your hands over your head for a longer time. Now imagine the guys upstairs building there something and they have to paint the ceiling all day with the hands over the head. That is not the healthiest position. itt ugye rögtön pirosba kerül, pirosat mutat a rendszer. Miért? Mert a munkavédelmileg nem helyes, hogy ilyen magasra emelt pozícióban dolgozzon egyáltalán. Például akik ott fönn most éppen dolgoznak, azoktól se várható el, hogy egész nap így tartsák a karjukat. So if you now lean forward again, Most akkor dőlj előre egy kicsit megint. so most of you would know this is not the healthiest position to lift anything that way. So we are talking about 3.7 kilonewton here. Most of you, maybe you cannot see it, but here it's in the red. Do you know how much is 1 kilonewton in kilogram? Azt mindenki tudja alapból is, hogy ez egy testtartás nem alkalmas, vagy nem helyes emeléshez. Itt ugye mutatja a számot, hogy 3,7 kilonewton. Tudjuk, hogy ez mennyi kiló, so how many kilograms that is? Yeah. Hogy ez mennyi kilónak megfelelő terhelés lenne? Kilogramnak. So 1 kilonewton is around 100 kilogram. Egy kilonewton az körülbelül 100 kiló. A little bit more, but let's stay with 100 and that's easier to calculate for us. Kicsit több egyébként, csak kerekítettem, és akkor 100-zal könnyebb számolni. So if you lean forward again. Dőlj megint előre egy kicsit. So he creates a pressure on his lumbar spine disc of more than 350 kilogram right now. Tehát itt azt jelenti, hogy ezzel több mint 300 kilónyi terhelés van a alsó deréktájon. If I would do the same movement, because I'm heavier than he is, so he's young and athletic, and I'm only heavy with my upper body. If I'm in the same position, I will create way more. I would say it will be probably between 4 and 5 kilonewton on my lumbar spine disc, because my upper body is heavier than his upper body. És itt a személyes különbségek is megvannak, mert én csinálom ugyanezt a pozíciót, én veszem fel, magasabb, nehezebb, testesebb vagyok, akkor ott 4-5 kilonewton lenne a terhelés az én esetemben. So now, again, what the system does not know is how much he has to carry and to lift, for example. If Daniel puts in, again, this 10 kilogram box, and he's in this position, you can see what's happening. Ugye ebben még nem mutatta azt a rendszer, hogy mennyit visz, tehát milyen terhet cipel. Most beírjunk neki 10 kilót ugyanabba a pozícióba, és ott mindjárt kiderül. So just lean forward, Dőlj előre, csak így. and you can put in 10 kilogram. Írjál be 10 kilót. Okay, so lean forward a little bit. Még egy picit dőlj előre. So now we are simulating just 10 kilo, not more. And we are talking about 4.7 kilonewton. So like 100 kilogram more on his lumbar spine discs. Tehát itt most csak itt már 4,5 kilonewton terhelés van, tehát ez 100 kilóval többet jelent. Pusztán az a 10 kilós terhelés. A derekán 100 kilóval többet. Relax. Most már Okay, so this is how the system works. Yeah. Tehát így működik a rendszer. Now we
try to show you what's happening when he's getting out a manual stretcher out of the ambulance car, and maybe you guys can come closer a little bit, so in this area, so that you can see the screen. I don't know if it's okay with the sun. What's happening here? Jó, most akkor azt fogjuk csinálni, hogy egy munkatevékenységgel kapcsolatos emelést, illetve most mozgást mutatunk. Mindenkit arra kérek, hogy jöjjenek közelebb egy kicsit, hogy lássák majd a képernyőn az adatokat. Nyugodtan jöjjenek közelebb. Okay, so I would like to ask you to get out the stretcher. Tehát húzd ki a hordágyat, légy. So, most take a look at the shoulders. So we're talking about has a little roller coaster ride. A beteg egy kicsit hullámvasútra került. Hiányzik a az ápolós apot. Maybe the nurses are missing. So, but at the end, to be honest, that happens in real life as well. De sometimes. egyébként őszintén szóval ilyenek megesnek a valóságban. Definitely should not be, but Nem kéne, hogy legyen, de gyakran előfordul. if you ask your colleagues or your paramedic, it could happen once in a while. Ez So, bizony időnként előfordul. because it was really quick, I would like to ask you to put it back in. Miért túl gyors volt egy kicsit most ez a folyamat, tedd vissza, Léci. Jó. So I would like to ask you to get it out again, maybe a little bit slower. És so megkérlek, that- hogy kicsit lassabban hozd ki, emeld le. So now we are talking about 4.5 kilonewton on Négy és fél his lower kilonewton. spine. We were talking about around 75 newton meters on his shoulder joints, and this is what's happening when he's pulling out the stretcher once. Maybe you can put it back in again. A vállánál ugye 75 volt, most tegyük vissza még egyszer, nézzük meg újra az adatokat. So it even jumps to 90 newton meters sometimes. Van, ahol még 90 Nm-re is felugrik a számláló. It's not fitting back in its position. So hopefully we did not destroy it. Reméljük, hogy nem tettük tönkre a hordágyat. Okay. Nos, So there's one moment when he's pulling out the stretcher to avoid what happened for the first time when the stretcher crashed down. You will definitely not do that if you have a patient on the stretcher, right? ugye volt itt azért egy olyan, hogy próbáltam megakadályozni, hogy még egyszer előforduljon az, hogy ott leesne. És egy olyan mozdulatot tett, ami egyébként nem fog tenni a valós életben, amikor rajta van a beteg. So I would like to ask you to pull it out again Úgyhogy most kérlek húzz ki még egyszer, and to stop when I say stop. és majd állj meg, amikor Come on. mondom, hogy állj. Gyere, gyere. Okay. Stop. Állj. So now he's in a position where he normally, what is he doing now? Most nézzük meg most a pozíciót, mit csinál most? So in this position, he has to make sure that the wheels, that the second axle is on the floor and secured, that it doesn't happen like the first time. Ebben a pozícióban meg kell győződnie arról, hogy a másik két kerék is lejött, tehát hogy nem esik le úgy, mint az előbb. Yeah. So sometimes he has a colleague who helps him and just makes sure, okay, the second wheels are on the floor, everything's fine, you can pull out the stretcher. Néha van ugye, hogy ott van a kolléga, és akkor segít, figyel arra, hogy tényleg a másik két kerék is len legyen, minden oké. So, but in this moment, and in this situation, he already has to carry the stretcher, the weight of the stretcher, and the weight of the patient as well. Maybe not the whole weight, because the wheels are still here in the car, but he almost already has to carry a lot of weight right now. Ebben a pillanatban már egy csomó súlyt kell vinnie, ugye ott van maga a hordály, aztán a beteg. Oké, hogy nem a beteg teljes testsúlya nehezedik ő rá ilyenkor, de mégiscsak részben már a beteg testsúlyát is emelnie kell, vagy vinnie kell. Okay, so if you just lean over, Úgyhogy ha elrébb dőlsz egy kicsit,
So he creates, by leaning over, only by leaning over, he creates a pressure of more than 300 kilogram, 350 kilogram. So it sometimes jumps into the red area only by holding up the stretcher in that moment. Ebben a pozícióban, amikor ugye tartja a hordágyat, és mondjuk oldalra dől, akkor már is 3 fölötti kilonewton, tehát 300 kilónál nagyobb terhelés is időnként fölmerülhet. So, from the ergonomic perspective, this is actually the worst position you can be in for your lumbar spine discs. Ergonomiai szempontból megnézve a deréktáji csigolyák szempontjából ez az egyik legrosszabb pozíció, amit az ember fölvehet. Because I think all of you know how the human spine works, so better than I do. Bizonyára mindannyian tudják, hogy működik az emberi gerinc, jobban is, mint én, jobban is tudják. So let me go over here. So of course, the human spine, I can bend forward like this, so you can relax a little bit. Ugye ha az emberi gerincet nézzük, So, ugye tudok így előre I dőlni, can lean forward, and of course I can lean backward a little bit, not that far, but that's okay. és tudok hátra is, nyilván nem annyira, mint előre, de tudok. So of course I can rotate my upper body as well. So these are the two or the different axles I can move my spine in. So this is what it's built for. És tudom oldalra is forgatni, tehát ez a két irány, vagy vektor, amelyik irányba tudom mozgatni. Erre jött létre az emberi gerinc. So now the combination of force, if I lean forward and rotate my upper body, like he's in the position to check if the wheels are on the floor. He's leaning forward, he's rotating his upper body, and he puts weight on it. He puts the weight of the stretcher and the weight of the patient. He has to hold it. Viszont ha megnézzük azt az előbbi mozgássort, amit végzett, ugye egyrészt előredől, másrészt oldalra tekeredik, és mert hogy ugye meg akarja nézni, hogy biztosan a kerék len legyen, és közben a beteg testsúlyának egy részét, jelentős részét is tartja. Ez egy különleges terhelés. So now, if you imagine the size of a lumbar spine disc, so it's like this big, like a euro coin or like a coin, small coin. Mekkora egy gerinc sigolya, ugye, hogy magunk elé képzeljük, kb. Mint egy eurós, nagyjából, mint egy eurós érme. So when I'm walking around and standing around, so the lumbar spine discs are like a bumper in between, so they reduce the vibration, reduce the force on the spine bones. Ugye mi a funkciójuk, olyanok kicsit, mint a lengés csillapító, tehát ugye tehát csökkentik az ütközéseknek a hatását. So if I now lean forward and rotate my upper body, then I create a pressure of, like I said, more than 300 kilogram, not only on whole of the lumbar spine disc, but only on just one little part of it. Yeah, by leaning forward and rotating, it's just one little part of the lumbar spine disc where I create this high pressure and this big force. És ráadásul ugye, hogyha ebben a pozícióban, amit az előbb mutatott, akkor nem egyszerűen, ráadásul a terhelés nem is a teljes gerinc csigolyára esik, hanem csak egy kicsi részére, mert ugye abban az elfordított kicsavart pozícióban vagyunk. So actually this is the reason why we definitely should avoid to work in this position and to put additional weight on it. Of course, if I use only my body weight, I can be in this position for a long time, it doesn't matter. But if I put additional weight, like the stretcher, the weight of the patient, your equipment, your gear, whatever, then we're creating huge problems. And that's the reason why so many of you people suffer back pain in the job. Ezért nagyon fontos, hogy elkerüljük azt, hogy ilyen pozícióban dolgozzunk. Mert ugye fontos megemlíteni, hogy itt nem csak tehát még a saját testsúlyunknál az oké, azt még úgy, ahogy tudjuk tartani, de hogyha ugyanezt még ráadásul közben a beteg súlyát, a hordás súlyát, felszerelés, eszköz, bármi, tehát mind együttesen tartani kell, az nagyon komoly terhelés jelent, és ezért van olyan sok embernek hátfájása. So, and as I said before, the system does not know how much the stretcher weighs. And we are simulating a weight of 80 kilo patient plus the weight of the stretcher. Még egyszer mondom, amit már említettem, hogy maga a rendszer önmagától nem tudja, hogy mekkora súllyal dolgozunk, azt mi írjuk be. Általában úgy szoktuk számolni, hogy 80 kilós beteg plusz standard hordássúly részben, és abból kalkulálunk. So we're talking about 350 kilogram on his lumbar spine disc with an 80 kilo patient. But if I would be the patient, so I'm a little bit heavier than 80 kilo, a little bit, then the force would be way higher.
even higher. És ugye említettek, hogy 350 kilós terhelés van azon a sikolyán egy 80 kilós beteg esetében. Na most képzeljük, hogy ha én vagyok a beteg, azaz ő, vagy én, akkor meg pláne, és akkor meg még sokkal nagyobb a terhelés az életen. Okay. I think we have to restart the software. Lehet, hogy újra kell indítani? Maybe. A solution, an organizational solution, or a personal solution to avoid these heavy stress for the lower spine disc. És ha visszaemlékeznek, amit bent mondtam, ugye a top elf, vagy műszaki folyamatszervezési és személyi megoldások, hogy melyek lehetnek azok, amivel meg tudjuk előzni ezeket a problémákat. So the first idea I mentioned before could be, and the easiest solution, to be honest, could be to find an organizational solution. How many people are on an ambulance car regularly in Hungary? Egyébként szerintem a legegyszerűbb a folyamatszervezési kérdést először megnézni, sokszor ott találunk legkönnyebben megoldást. Önök közül hányan dolgoznak rendszeresen mentőautón? So regularly 2 or 3. De az volt a kérdés, hogy hányan dolgoznak egyszerre, ugye, hogy ugye Ja, kettő vagy három egyszerre? személyes. Ja, tehát hányan dolgoznak egyszerre? Like at the same time. Yeah. Igen, tehát igen, hogy egyszerre hányan dolgoznak? Ketten, hárman? Hogy szokott lenni? Attól függ, milyen. 2 or 3. Okay. So the easiest solution would be, instead of being in this position, to check if the wheels are down, your colleague can do that for you. Of course, he can be here and just say, okay, just pull, all right, wheels are down, pull it out. Ha megnézzük ezt a konkrét esetet, itt a folyamatszervezésben a legegyszerűbb dolog az, hogy a kolléga nézze meg, hogy len van már a kerék, ne ön. Tehát amikor húzza le a hordágyat, ne ön hajoljon ki oldal és nézelődjön, hanem a kolléga azt mondja, hogy oké, len van, mehetsz. So that would be probably the easiest solution to do that. The next one could be a technical solution. That will be the next step we will show you when we recalibrated the system. All right, that looks good. A másik az pedig a műszaki megoldás lehet. Azt majd megmutatjuk, miután újra kalibráltuk a rendszert. To the other ambulance car here. Menjünk át a másik mentőautóhoz. So there you go. Now we got the screen back here. Now we can again we can see his movements like before. And of course, now we're talking about the technical solution. The TOP technical solution could be using a motorized stretcher solution and a motorized loading and unloading system. Most már működik újra a rendszer, tehát ott tudják nézni az avatárt, és nézzük meg akkor a technikai, műszaki megoldást, ez egy motorizált hordágy. Okay, so this is actually it using a motorized stretcher and a motorized loading and unloading solution. Maybe we can do it again, and then you can take a look at the screen compared. Remember, we had 3.5 kilonewton before when he got the manual stretcher out, and maybe you can put it back in. And Akkor most tedd vissza a részt, és megpróbáljuk még egyszer, és közben majd fogjuk látni az adatokat. Ugye emlékeznek, hogy 3,5 kN volt a terhelés, amikor a kézi hordággyal dolgozott. Ugye ez a hordágy nem csak tehát a leemelő is motorizált, nem csak maga a hordágy. the real patient. So if there's a volunteer, if you have someone. Az volt a javaslat, hogy tegyünk rá egy beteget is, valaki vállalja a beteg szerepét, hogy tényleges élethelyzetet szimuláljunk. So the difference between the manual stretcher and and the
So you can hop on the stretcher. Felszállhat a hordágyra. But I need a little technical help, he said. Like, how do I get under? He says. Okay, so he will get on it here. First they get the stretcher out, and he will get on it and then put him back. So just give me a second. In this moment, remember when the stretcher was in this position, the manual stretcher, we were talking about 3.5 kilonewton. Now we are talking about 1.6. Everything is in green because he doesn't have to lift or carry anything. Ugye, ha emlékeznek arra a pozícióra, ugye, vagy arra a pillanatra, ott 3,5 kN volt, itt meg 1, valamennyi, tehát egyáltalán nem volt akkor a terhelés rajta, pedig maga a munka folyamatban ugyanaz a fázis volt. So you have the best job today. So just relax. Ön kapta a legjobb munkát ma, mert csak relaxálni kell. So of course normally we would buckle them up. Persze be is szíjaznánk, vagy be is raknánk az övet is normál esetben, de most nem kell. Kicsit menj vissza. Még egy kicsit. Még egy picit. A little bit down. Clicks. More. So imagine we have the same situation with the manual stretcher and with your colleague as a patient. Then he has to carry the patient, the weight of the stretcher, and being probably in this position. Yeah. És hogyha visszaemlékszünk a kézi hordágyas esetre, akkor ugyanígy a betegnek a súlya, valamint a hordágynak a súlya az őt terhelné, és még közben nézegetné, hogy a kerék lenn van-e. Hogy milyen terhelések vannak ilyenkor. It's not properly fastened, he says. It shouldn't be like this. Ugye ez egy táblán kéne rajta legyen, ugye ha ekkora nem tudom, hogy merre fejlesztődik ez a tábla, és nem szól neki a... He says it should be on a table, and when the patient is straight, then it doesn't go. This is just a demonstration car, and it's not fully functional. It doesn't have all the full functions that should be having in a field car. So I think it's pretty clear, right? So when you compare the numbers, so of course pulling the patient out is still a little stress for the shoulders, but compared to this one, because there's no weight on the shoulders, just pulling it a little bit, it's not that bad instead of just holding the whole stretcher in this position with his arms and shoulders. Tehát így is van terhelés a vállán, amikor húzza, de egész más a terhelésnek a mértéke, akkor, hogyha egyszerűen csak húznia kell egy normál testtartásban, ellentétben azzal, amikor egyszerre húznia, emelnie és még tekerednie is kell. So, I think you have to lift it up a little bit. Egy kicsit lehet, hogy meg kell emelni. Yeah, up, and then you can pull him, push him back. Szerintem nem biztos, hogy ez I'm not sure. because this is a car built by the local manufacturer. Okay. We're not prepared for the power loader. It's for not for the right presentation because it's too tight. Okay, I see. Okay, so just for presentation reason, without a patient, obviously. Yeah. So maybe you can put the stretcher down. Oops, careful. And you are set free as our patient. És most szabad lesz, mint a madár. And so I don't want to be mean, but I think he's a little bit more than 80 kilo, like I am.
And therefore, we're not talking about 3.5 kilonewton when you're doing it with a manual stretcher, but to be honest, it could be, I will promise you, like 7 kilonewton at least. So 700 kilo on the lumbar spine disc. Tehát ugye, ha összehasonlítjuk a tankönyvi esettel a 80 kilós beteggel, akkor most nem azért, hogy gonoszkodjak, de nyilván nem 80 kg, mint én sem, mondja ő, meg én sem. Ezért biztos, hogy sokkal nagyobb a terhelés, ugye 3,5 helyett lehet simán 6, akár 7 is, tehát 700 kg, extrém esetben 700 kg terhelés a deréktáji gerincen. Okay. Talking about the TOP principle, this is the technical solution. To avoid heavy lifting, moving heavy patients with a huge stress for the lumbar spine disc. Tehát ugye a TOP az, hogy a dolgozónak ne a nehéz súlyt kelljen emelnie. So you can see here the little LED lights on each side of the stretcher blinking in yellow right now. Lehet látni talán, hogy villog sárgán a két oldalának is LED lámpa. So if he's now pushing in the stretcher, he knows now they are green. He knows the stretcher is secured and he can lift it up and push it in. Ugye, hogy ilyenkor, ha megnyomja és bekattan a helyére, akkor a zöld lámpa villan ki, ami azt, vagy világít, ami azt jelenti, hogy most már betolhatja a helyére. So therefore, most of your colleagues who are using this system already, they are still looking for the green light like this. Egyébként a legtöbb kolléga, akik már egy ideje egyébként használják ezt a motorizált hordágyat, azok is sokszor még mindig nézik a zöld lámpát, hogy ége. So as I said before, proper training with the equipment is super important. This is again the O part of the TOP, to get training for the equipment you are using. És ezért említjük ezt meg, mert hogy az O az organizáció, tehát a folyamatszervezési szempont is ugyanolyan fontos, hogy képzést során rögzítsük a dolgozókban, hogy ne nézegessenek oldalra, mert nem szükséges. So what I meant before was like this. He was in this position just to see if the red light, the yellow light, if it's becoming green. So now it's green, it's fine. Tehát, hogy arról beszéltem, csak hogy megismételjem, hogy így nézzük, sokszor oldalra kihajolva nézzük, hogy a sárga villog-e, és hogy a zöld világít-e, és akkor minden rendben. So, and even if it's not the big weight, because it's only his his own body weight, but still he can be in this position, for example, coming from the side, like this, and instead of being here, he's here. Yeah? So he can see at least one of the blinking lights. It's still yellow. He puts it in, and now it's green on this side, and it's automatically green on the other side. So you don't have to necessarily be like this. És ugye ez, amit most megmutatott, ez egy viszonylag egyszerű megoldás arra, hogy hogyan kerüljük el ezt a kifacsart testhelyzetet, hogyha, ahogy mutatta, hogy mellé lépett és úgy tolta, és akkor az egyik lámpa az mindig automatikusan a szeme előtt van, mert ugye ő oldaltan és látja, és garantált, hogy a másik lámpa is villog. Andreas, one addition. So basically it's a two-man show. So loading is always two. So one is checking, securing, the other one is... Yeah. So like Andras said, it's always a job for two persons as well. So the other guy can check if the lights are green and he can just push and pull. Egyébként fontos megemlíteni azt is, hogy ez igazából két emberes munka alapesetben, tehát a kolléga nézi oldalról, hogy villog-e a lámpa, a kolléga, aki tolja, nem foglalkozik ezzel, neki nem kell ezzel foglalkozni, csak néz a kollégára, hogy minden rendben, igen, akkor mehet. So just, yeah. Okay, wait a second. Can you come over here again, please? Gyere át, majd Léci, mert még nincs helyén. Igen, egy kicsit szögbe volt. Majd gyere át ide utána. Nem megbízható a kollega, tudod. Adja az infót. Hát itt jön az, hogy nem van.
maybe they put the ramp in there and the It's too loading much. system is Too narrow. too big. Okay, I see. So maybe can you get the stretcher out again, please? Most And, akkor vedd ki I would like megint. to ask you just to look and listen what happens. Most csak annyit kérek önöktől, hogy nézzék és hallgassák, hogy mi történik. So, and now if you pull it back inwards. És most tedd vissza megint. So now he's doing it very carefully. Of course, he don't want to harm the patient, and he's doing it slowly and carefully. But of course, he can do it a little bit faster and more energetic. Most ugye nagyon nyugodtan, lassan csinálta, és a beteg sem volt rajta, de előfordul a valós életben, hogy ennél sokkal energikusabban tolja fel az ember. So when we talk about vibrations, and not only for the patient, but for his arms, his shoulders, his elbows, his wrists as well. If he's constantly pulling out the stretcher and getting it, maybe we can do it again a little bit Még egyszer faster. csinálom, még egy kicsit gyorsabban most. So you can see here what happens to his arms. They are vibrating and shaking. Put it in. Így ugye lehet látni, hogy vibráció merül föl, tehát a karján is lehet látni, hogy rezgés van. And this is another part for workplace safety. We should avoid these static or steady vibration. Yeah? És ez is egy fontos szempont a munkahelyi biztonság tekintetében, hogy ezeket a vibrációkat el kell kerülni, minimalizálni kell. And then compared to this one, it slides out really smoothly normally. Ehhez képest a másik, az nagyon simán csúszik ki, általában, ugye? Normally. Tehát általában. Kinek van kicsi keze? Kell egy ember, akinek kis keze van. We need someone with a small hand. Kell egy ember, akinek kicsi keze van. Kerék akadt meg. So compared to the manual stretcher, when he's pulling out the stretcher right now, everything slides very smoothly. So this is very comfortable for the patient on the one hand, but we are focusing on you and your colleagues as a paramedic, and this is way more comfortable for you as a paramedic as well, because there's no rattling and shaking and like a roller coaster ride for the patient. It glides out smoothly, and this is also a technical solution to avoid this vibration over the period of time. Tehát, hogyha összehasonlítjuk ezt a két esetet, itt látszik, hogy minden sokkal simábban siklik ki, és nem csak a beteg szempontjából sokkal simább, hanem a dolgozó, a mentős szempontjából is sokkal jobb, mert ezeket a vibrációkat el lehet kerülni, tehát ezek a káros hatások nem jelennek meg. Okay. So, just let me have a look on the schedule really quick. Egy pillanatra megnéz valamit. Stretcher itself. This is one of I don't know. I'm not a striker guy, but András, I think. Talán András tudja, mert én körülbelül 70, kicsit kevesebb, mint 70. So what is the biggest patient weight? Másikat is. Mekkora a maximális betegsúlya? 318. 318 or 80? 18. Mert le kell ott is nyomni, külön kell. 300. So if you have a 318 kilo patient, probably would not fit on a stretcher as well. But Mondjuk egy 300 kg fölötti beteg rá se férne speciál, de ha mégis ráférne, akkor rá lehet tenni. Nem egy eltesett a és egyből just as a reminder, when we used the manual stretcher, we were talking about more than 350, 370 kilograms as an impact on his lung spine. This on more than 70 meters on his shoulder joints when he pulls out the stretcher. And when we use the motorized one, it's almost zero. That's not zero, but it's only the body weight. And everything stays
stays green, so we don't have any pressure on the shoulders and the lumbar spine discs. Úgyhogy akkor mielőtt ebédre elmegyünk, egy dolgot még egyszer hadd hangsúlyozzak ki. Tehát a kézi hordágy esetében 350 kg vagy még sokkal több terhelés esett a deréktáji csigolyára, míg a motorizált hordágy esetében gyakorlatilag a saját testsúlyát mozgatja igazából a dolgozó. So, and maybe one last point. Can you put it back? Tedd vissza még egyszer, még egy utolsó szempontot hadd említsek meg. So it's okay. So now we can put it out again. Akár vissza is hozhatod újra, Yeah. és hozd is So ki. instead of looking if the stretcher is set free, he just can listen because you can see the hooks down under the stretcher. If the now this sound, this one. Now he knows the stretcher is secure and safe, and he can put it out, and everything's fine. So he don't have to bend over and take a look. He just can listen to the sound of the product. És itt azt szeretném kiemelni, hogy igazából nincs szüksége itt már ebben az esetben arra, hogy nézze, hogy helyén van-e minden, mert a hangja alapján, tehát olyan hangot ad, lehet hallani, hogy bekattan a helyére, lehet hallani, ahogy a mozgása hangot ad, és ez önmagában elég a mentős számára nézelődnie. All right. So, Okay. any questions? Van-e esetleg kérdés? Igen, hogy tolja be a oldalát például a rákbeteggel. Yes. A kis kerékkel. How are you going to push this stretcher back into the garage with these small wheels, together with the patient on it? So normally A régi megakrok. with a big patient on it, it's a little bit. Nyilván, hogyha van rajta egy jó nagy nehéz beteg, akkor az más egy kicsit, mint ez így. És ugye, when it's outside, it's a different story. Tehát, So then, of course, but the same will happen with the manual stretcher. There's no difference. de mondjuk ez a probléma a kézi hordággyal is megjelenik, mert Csak egy 100 kiló, meg a 100 kiló. yes, but this one is lighter. A little bit, yeah. Egy kicsit könnyebb, ez igaz. But in that case, around 1 o'clock inside in the room, and then we go to the next part. Oké, akkor tehát egy körülbelül 1 órás ebédszünet következik, és akkor 1-kor találkozunk benne a helyszínen, és őt meg megkérte, hogy mondjuk pertek. You are the guy at the end and have to lift it up, do it like this. So that doesn't make sense. You have to do it like this. Tehát nagyon fontos, hogy megfelelő testtartásban történjen az emelés. Az első az a rossz, tehát most a rosszat és a jót mutatta be. Igen, csak rövid a hordágy és kilóg az ember, már nem férjünk oda. But the problem is that the stretcher is short and we can't put our legs under it. Nem, We'll lift it with the legs. ugye, mert hogy a lábbal akarod megemelni, miért? Túl hosszú a beteg és kilóg a lába is. What if the patient is too long and his legs are still out there and I can't go underneath because of that? So there's an option to make it longer, extend it for taller persons. Magasabb beteghez egy kicsit meg lehet hosszabbítani. And of course you can shorten it up as well, especially when you have small lifts. So this one would never fit in a normal lift in the building, but you can shorten it to specific amounts and then put it on. Egyébként rövidebbre is lehet venni, hogyha épületben, liftbe dolgozik az ember vele, akkor szép tudja tolni, és akkor befér a liftbe. All right. So for the second part today, we want to go on the stairs inside. Talk about moving a patient with a transportation chair. And we also will show it definitely with our sensor system. And I would like to invite one of you, if you like, to be the volunteer and to wear the sensor system for the second part of the day. A mai előadás második részében a székliftel fogunk majd foglalkozni, tehát a lépcsőjáró székliftel fogunk dolgozni. Ehhez majd szeretnék kérni egy önkéntes jelentkezőt, aki szívesen viselni a szenzorokat, mint az előbb a kolléga, hogy ahhoz a folyamathoz kérünk egy önként jelentkezőt. Anyone? Bárki? Valaki?
You look like you would. Olyan arcod Okay, we found another volunteer. Igen, félig önkéntes talált. Okay, perfect. All right, so maybe then we meet a couple of minutes earlier after the lunch break. But then now I think it's time for lunch, right? Okay, thank you very much for the first part. We have lunch till 1 o'clock. I think 1 hour. Yeah, 1 hour. So we meet back at around 1 o'clock inside in the room, and then we go to the next part. Oké, akkor tehát egy körülbelül 1 órás ebédszünet következik, és akkor 1-kor találkozunk benne a helyszínen, és őt meg megkérte, hogy majd egy pár perccel hamarabb jöjjön, hogy a szenzorokat rá tudják szerelni. Oké. Lunch is over there. Lunch is, igen, az ebéd ott van. Raktárban. Raktárban ebédem. Teljesen fel kell, hogy emelj. Az volt a probléma, hogy ennek a hátsó résznek, ennek nem lehet benyomultva lennie. Arra kell figyelni, hogy ki kell. Hosszú száron kell lennie. Különben hosszáira felemelni. Gyors kérdés, gyors kérdés, hogy mondjuk ilyen Predator, akkor rá kell emelnem arra az oldalára. Ilyenen nem fog, de... Mutatom a trükköt. Igen? Igazából most engedjük itt és akkor, ahogy emeled föl, ez hát valószínűleg nem tudom, be van a kalibrálva, de hallod, le fog lassulni neked arra a magasságra, amire hozzá van kalibrálva. Az mindegyik ezt hozzá tudod a saját hordáját, a magasságot, mert nem minden mentautónak ugyan a magassága. Úgy van a másik sprintereken is, hogy a tálcápikot kihúzott, engeded lefele, akkor ez egy színné megáll, és utána lehet még lentebb És engedni. utána, na hát ez is egy ilyen tulajdonképpen segítségfunkció, tehát elvileg most ezzel. Akkor ez nincs hozzá kalibrálva, de minden meg tud csinálni azt is. Most valaki ott nézi nekem? Nem megy? Oké. És akkor elvileg a 3 másodpercig rendbeli nyomnak tartja. Most kéken villog. Szerintem egyébként ez még alacsonyan rajta. Mi? Jó, onnan nem láttam. Egy kicsit még ugrott, de nem baj a felvezető, azonban. Jó, egy kicsit érdemesebb egyébként magasabbra. Majd megyek, csak még várok egy kicsit. Van bőven fejünk. Jó, most nézzük meg. Minden oké. Nagyon alacsonyan vagy. Elvileg ez. És akkor a kolléga itt integet, hogy már szólt már. Hát igen, azért Igen, a felhasználó utasítás szerint is 2 ember igen. Amikor rajta van a páciens. amikor rajta van a perc. Így van. Értem. Hát tényleg egyébként a stabilitás szempontjából Igen. is, meg ugye a beemelés szempontjából. Igen. Egy kicsit mutatom a trükköt. Igen? Igazából most engedjük itt és akkor, ahogy emeled föl, ez hát valószínűleg nem tudom, be van a kalibrálva, de hallod, le fog lassulni neked arra a magasságra, amire hozzá van kalibrálva. Az mindegyik ezt hozzá tudod a saját hordáját, a magasságot, mert nem minden mentautónak ugyan a Mert azért is magassága. úgy van a másik sprintereken is, hogy a tálcápikot kihúzott, engeded lefele, akkor ez egy színné megáll, és utána lehet még lentebb És engedni. utána, na hát ez is egy ilyen tulajdonképpen segítségfunkció, tehát elvileg most ezzel. Akkor ez nincs hozzá kalibrálva, de minden meg tud csinálni azt is. Most valaki ott nézi nekem? Nem megy? Oké. És akkor elvileg a 3 másodpercig rendbeli nyomnak tartja. Most kéken villog. Szerintem egyébként ez még alacsonyan rajta. Mi? Jó, onnan nem láttam. Egy kicsit még ugrott, de nem baj a felvezető, azonban. Jó, egy kicsit érdemesebb egyébként magasabbra. Majd megyek, csak még várok egy kicsit. Van bőven fejünk. Jó. Jó, most nézzük meg. Minden oké. Nagyon alacsonyan vagy. Elvileg ez. És akkor a kolléga itt integet, hogy már szólt már. Hát igen, azért Igen. a felhasználó utasítás szerint is 2 ember Igen. Amikor rajta van a páciens. amikor rajta van a perc. Így van. Értem. Hát tényleg egyébként a stabilitás szempontjából Igen. is, meg ugye a beemelés szempontjából Igen. is van. Ki kell biztosítani szerintem ezzel. Segíts ezzel. Igen.
We don't use microphones in here. I think it's okay. So I think everybody Úgyis can. kicsi itt a tér, úgyhogy nem kell a mikrofon, majd hangosan beszélünk. So again, talking about the TOP principle, talking about technical solutions for patient transport and ergonomic, healthy way of patient transport. I think a lot of you know how to do a patient transport with a regular transportation chair, right? Tehát akkor visszatérve a TOP elvet, most azon belül a technikai, tehát a T-vel fogunk foglalkozni. Ugye mindannyian tudjuk, igaz, hogy kell egy lépcsőn fölvinni valakit. Csináltátok másodszor. So the patient transport chair, where you have to carry the patient really from upstairs, downstairs, normally with two persons, of course. Depending on the weight of the patient, that's a really, really hard job. And this is extremely stressful for the lower back as well. Általában ez egy nehéz munka, jellemzően két ember csinálja, ketten viszik székestül föl a beteget. Ez kifejezetten nagyon nagy terhelést jelent az alsó gerinc, tehát a deréktári gerinc számára. So as a technical solution, we have this electric chair, this electric wheel with the tracks that we can just drive upstairs and downstairs on these stairs. And now we have our volunteer David. Yeah, thank you very much for being the volunteer. And actually, he is not very experienced with this chair, but to show you how easy it is to use and how easy it is to understand to use a look like complex product, we will just show you. And of course, we put the sensor system on again, and then you can see what's happening to his body. Yeah? Úgyhogy most a Dáviddal, az félig önkéntes, némi ráhatásra önkéntesünkkel fogjuk bemutatni a működését. Így elsőre elég bonyolultnak tűnik, mert ugye sínek, meg kerekek, meg motor, de igazából Dávidnak sincs nagyon nagy tapasztalata még vele, és látni fogjátok, hogy viszonylag könnyen megoldható. Itt a képernyőn fogjátok végig tudni követni, hogy Dávidnak a különböző, tehát a testének különböző pontjain mekkora terhelés éri közben. Okay. So if you like, we can start. So normally when we have a patient on it, we have to do it with one person downstairs just for security reasons or safety reasons, and the other person is using the pressing the buttons to lift up the stair. Egyébként, hogyha van rajta beteg, akkor itt is két emberes ez a munka, így is. Az egyik oldalról biztosít, a másik kezeli a széket. De mivel most itt nincs beteg rajta, így egyedül. So there are these tracks on the backside, and all David now has to do is just to give it a little push from above. Sorry, and then you press the button. And that's actually, if you take a look at the screen here right now, everything stays green, so because he don't have to lift anything. He can stand there right in the middle of the stairs as well. So you can, nothing, the wheelchair does not fall down. The transportation chair, sorry. Tehát ugye az elején annyit mondott, hogy egy pici súlyt azért kellett rá tenni ahhoz, hogy elinduljon a sínrendszer, de egyébként utána már nem muszáj, nyugodtan akár meg is tud állni a lépcső kellős közepén, semmi gond nincs, nem fog visszacsúszni. És itt közben látjátok, hogy a zöld mezőben van végig a terhelés, tehát nem éri olyan terhelés, ami extrém lenne. So again, actually there's no weight he has to carry. So the weight of the stretcher, the chair, and the patient is on the stairs. So all David has to do is just do a really little push downwards to keep the tracks on the stairs. That's it. Tehát mind a beteg, mind a széknek a saját súlya a lépcsőre helyeződik, tehát Dávidnak nem az a dolga, hogy húzza vagy emelje, hanem egyszerűen csak pozícióban tartja a széket ahhoz, hogy a sínek megfelelő tapadással tudjanak a lépcsővel érintkezni. So see his posture, he's completely upright, he doesn't have to lean forward. A törzse végig függőleges, nem kell előre dőlnie, hanem anélkül tudja kezelni. So again, and as I mentioned this morning,
if I would ask you, how does it, David, how does it feel? Is it easy or is it hard? Or Sokkal könnyebb. Ugye megkérdezte tőle, hogy milyen érzés kezelni, azt mondja, sokkal könnyebb. So of course, this is his subjective point of view because I asked him, how does it feel? But actually what we can do now is we measure the force on his body with the system. And the system says everything's fine. So when he uses this electrotransportation chair, he stays with the lumbar spine disc is green, the shoulders are green, maybe a little bit yellow, but that's okay. So because he doesn't have to lift anything. Ugye, ha egyszer megkérdezzük a kollégát, az egy szubjektív vélemény. Ő elmondja, hogy hát könnyű. De a kemény tények azok itt vannak, mert ugye a konkrét adatok mutatják, hogy mennyi terhelés helyeződik rá, és ugye végig zöldbe volt egy-egy pillanat, amikor egy-egy mozgásnál sárga zónában volt, de az teljesen jó, tehát az nem veszélyes, és anélkül, hogy pirosba ment volna, végig tudta a folyamatot hajtani, végre tudta hajtani. Yeah. So again, this is an ergonomic and technical solution to keep you and your colleagues healthy. Tehát ez egy T, azaz technikai, műszaki megoldás arra, hogy egészségesek maradjanak a kollégák. So of course we can do that with a patient as well. So if we have a volunteer who wants to be a patient, úgyhogy egyébként meg tudjuk ugyanezt csinálni beteggel, úgyhogy kérünk szépen egy önként jelentkezőt, aki beleülne a székbe. David is asking who wants to be thrown now. no. Valaki jöjjön, hát bárki. Köszönjük szépen, köszönjük az önkéntes. Mindenki balesetről. De beszélj az önkéntesekről. Of course, in that case, we have to secure you. Persze be kell csatoljunk. So of course we need a second person, maybe András. Kellene még egy András, aki önvezetően szíves, mert ugye hogy ez innentől két embernek kell lenni, mintha az emelést egyik csinálja csak. Akkor is. Daniel, wie das raus? Was ist los? All right. Another helpful thing is you can hold you can grip like here and here. So you can do it like this. So he can hold it? Yeah. You can ask the patient to hold this strap like this? Yeah. Tehát meg lehet kérni a beteget, hogy így tegye ide a kezét, és így kapaszkodjon akár bele a szívba. So maybe some of you know, if you have a patient, mostly older patients, you have to transport in a transport chair. They are a little bit frightened and they try to reach and grab like here, and so you have to remind them, please keep your hands inside. And in that case, he has some grips here and just can hold it, and so it's way more secure for us. Ez tulajdonképpen kis trükk, mert sokszor idős betegekkel dolgozunk, öregek, és kapkodnak, próbálja, és kap a falhoz, meg mit tudom én. Ezzel, hogy így megkérjük őket, hogy itt kapaszkodjanak egy kicsit, így levesszük ezt a gondolatot a fejükből, és kapaszkodjanak csak ott, és akkor jó lesz. I wonder if it was the red zone or because he lifted his hand. Okay. So I will assist you. The only thing, as I said, the only thing I will do on the downside of the chair is just to give a little bit of pressure, just a little bit, but that's all. So I don't really have to carry anything at all.
Úgyhogy most ő lesz a kolléga, a másik kolléga, de látni lehet majd, hogy semmi emelésre nem lesz szükség a Dávid részéről, illetve az ő részéről sem, csak ennyi. Nem fog leesni a beteg. So it's like the first question is, what happens if the battery goes low right in the middle of the staircase? And you say, nothing. So everybody's secured, the patient and the person. Általában meg szokták kérdezni, mi van, ha lemerül az aksi, de pont a lépcső kellő közepén. Erre itt a válasz, akkor se történik semmi, hogy helyben marad a szék, és kész. What if it's a spiral staircase? So David asked the same question. It's not allowed to use in the spiral staircase. Dávid is kérdezte ezt a kérdést, ezt ilyen lépcsőn nem tudjuk használni, ez nem szabályos. But from the ergonomic point of view, there's always an alternative to the transportation chair, especially for a spiral staircase, for example. We can use like a slide sheet where you put the patient in and the patient slides down the stairs without carrying him. Egyébként a csiga lépcsőn ezt a csúsztató csúszkát szokták használni, vagy szoktuk használni, azt szoktuk javasolni, de ez nem való csiga lépcsőre. So how does it feel? Na milyen volt, milyen érzés? Safe? Very comfortable. Safe? Biztonságosnak érezted? Yes, safe and comfortable. Okay. Because I did it the first time, so that's Me too. Mert életemben először csak nem viccel, de nem először csináltad. all right. So I think it's pretty clear. So that's what I said. We can see. Maybe we can just one more time, and you can take a look at the screen. What's happening here again? Azt javaslom, hogy akkor csináljunk most még ezt, és most csak ezt nézzétek, tehát a Dávidnak a különböző testrészeire érkező terhelést. Hogy lássátok, hogy történik. All right. So thank you so much. Köszönjük szépen. Technikai, egy műszaki megoldás. So David used this tool for the first time today, and I think it's pretty easy to use on the first side. But of course, you need a little bit of training with a chair. Dávid, ugye, mint említettem, életében először ma használta ezt az eszközt. Nyilván azért kell egy kis képzés hozzá, kell egy kicsit foglalkozni vele, de alapvetően könnyen megtanulható. So and sometimes, to be honest, if we have a very tall person, when he's in the same situation like David is, he has to lean a little bit forward, and then it could be in the yellow area here in the lumbar spine disc area. Előfordul néha, hogy a mentős mondjuk nagyon magas ember, tehát egy kifejezetten nagyon magas ember, és akkor egy kicsit előre kell dőlnie, tehát ahhoz, hogy fel tudja venni a helyes pozíciót, de akkor sem megy túl a sárga zónán, tehát akkor is a sárgán belül marad. But the thing is, it's not a problem because it's only his body weight. He doesn't have to lift anything, or the patient or the chair, so it's just leaning forward and just holding the buttons, that's it. De egyébként, ha ez nagyon magas embernek előre kell hajolnia, az is a sárga zónában is csak a saját teste miatt van, mert nem emel, tehát ő csak gombot nyom, meg tart pozícióban dolgokat, nem emel semmit, nem emel súlyt. Andreas, if I can add something, there are always two in the team. The taller person should go down, and yes. Egyébként az egy jó megoldás még, hogy ha ugye mindig úgyis ketten vannak eleve, hogy a magasabbik legyen ez, aki itt van. Tehát a lépcső hátrálni, az menjen, aki alacsonyabb. Because there is no any burden or the load for both of them, so it's just for the easier maneuvering. Bár ugye egyikőjüknek se kell emelni, tehát terhelés egyikőjüknek sincs, súlyterhelés, viszont egyszerűbb manőverezni úgy, hogyha a magasabbik ember van lenn, és a lépcsőn pedig hátrál fölfelé az alacsony. So one last point, of course you can use this transportation chair for transport of your equipment as well. So if you have a lot of equipment that you have to carry up in the second, third floor, whatever,
then you can just put it on the chair and use it as a transportation for your bags and LP35, whatever. Egyébként a felszerelések szállítására is kiváló alkalmas a szék. Tehát, hogyha az van, hogy valami nehezebb eszközt kell, LP35-öt, akármit, akkor az simán ráteszi, és avval föl tudja vinni, nem kell ciglölni a lépcsőn a dolgozónak. Okay. So, any questions on that? Van-e esetleg kérdés? The stretcher, and then you can bend over. So again, what my colleague Daniel is doing now, he has to type in the numbers because this is not what the system knows. And yeah, so maybe we can do it again a little bit slower. So, all right. So I'm talking about 80 kilo patient plus the stretcher. So it jumps up into 6.6 kilonewton for the lumbar spine disc right now. This is the reason why we're simulating it and not with a real patient. Of course, we can do it with a real 80 kilo patient, but then David has to really carry an 80 kilo patient. And that is not the healthiest thing to do in a workshop. So I would like to ask you to do it again, and please stop right in the middle. Okay, stop. Yeah. So now you can see here, in this moment, when he holds the stretcher and lets it down to the first step, we are talking about 48, 46, 87 newton meters on the shoulder. We have 6.2 kilonewton on his lumbar spine disc right now, more than 600 kilos, and this is the foot side. Yeah? Normally, most of the weight of the patient will be in this area. So the reason why is, look at his posture right now, how he's standing there. I think it's pretty good to see from the side. So David is, relax please. So David is in a position like this. Yeah? So he's rolled forward. His shoulders turn forward, his chin is on his chest, and he's bent forward with a round back. So maybe can you go into this position again? So look at this here. He has a round back, the shoulders cave, or the chest caves in, the shoulders roll forward. So we call this position a shrimp position. Because if you imagine the shrimp, everybody knows it from the buffet, from your pasta dish. This is what a shrimp looks like, with a round back. And this is definitely not the best technique to lift anything up. So, this is the reason why we creating this high pressure on his lumbar spine disc and his shoulders as well. This leaning forward means all the force, all the weight and the force goes right through his spine instead of the muscles of his back. He cannot use the legs, and the legs are the biggest muscles on your body and your backside as well. So in this position, in the shrimp position, he cannot do that. So the better version or the better lifting technique would be another position. So for you it would be like, stretch your belly button out, stretch your chest out, shoulders roll back, and you look straight forward. So then, bend your knees instead of your back. Hold it tightly, and then be in a better position like this. Chest out. A little bit more. Okay, yeah. Okay. So this is a way better position. Of course, he has to practice it. We call this the gorilla position. So everybody knows a gorilla. So you have been in a Budapest zoo, maybe they have some, everybody has seen a gorilla walking around in a zoo. So they are walking around like this. And not like a shrimp. So every time you have to lift something heavy, the patient, the stretcher, whatever, some tools, the transportation chair, the LP35, whatever you use, please do it in the gorilla position. Yeah? The advantage is maybe you can lift lower it down. Be the gorilla, just hold it, and be in the gorilla position. Maybe you can stretch up the chest a little bit more. Yeah. So now he bends his legs. He can use the muscles of his upper legs. Very, very efficient. Yeah, in this position. Now you can see here we're talking about 3.4, 3.5. It's still a little bit in the red area. But instead of just 6.5 kilonewton on his lumbar spine disc, now we're talking about only 3. It's hardly in the red area. And I promise you, if he practices this posture,
And this lifting technique, he will stay in the yellow area like this. Yeah? Okay, relax, thank you. Yeah? So there are some more points, like from the ergonomic point of view. Now we are talking, remember the TOP principle? Now we are talking about the B part. So training with the person, training with the paramedics to know how to lift weights in the proper ways. I don't know, has anybody of you seen Olympic weightlifting contests, for example? So the guys who are lifting really heavy weights, so nobody of them would do it like this, in a shrimp position. Maybe they are lifting like 200 and more kilograms. I don't know what the world record is, but way more. So every time they do it like this, so in the more gorilla-like position. And this is what you can use for training, for your paramedics, as a quick reminder. It's just one word. And when you're working together with your colleague, and he sees, okay, David, just grab it and be in the shrimp position. So now I will be your colleague, and they'll see that, and they'll say, hey, David, shrimp. And he will say, oh yeah, I'm in the wrong position. And he will immediately go into the correct position and remembers himself to be in a good lifting position. And he can do that as well. Maybe for the patient it sounds a little bit weird, to be honest, if you call each other shrimp and gorilla, of course, but the most important part is that you guys can take care of each other in a really, really easy way. Because he will forget it. If he not practices it, he will do it like every day. Tomorrow he will do it in the wrong way, in the bad way, because he's not used to it. But if you remind yourself, each other regularly, just say, okay, please remember. In between some patients, just when you have a break, a short break, just practice it. Yeah? Go get your stretcher and just practice lifting techniques. Yeah? So pretty easy. Maybe we can do just one more time in the shrimp way. Shrimp it. Yeah. So I think it's pretty obvious to see here. We're talking in that case even of about 8 kilonewton because he's leaning a little bit more forward. So now when you go to the gorilla position, now he can be closer to the patient. So of course it's still 3.5, almost. It jumps a little bit into the red area, but it's far away from. Far away from 8 kilonewton and 800 kilograms. All right. So thank you, David. Of course, we are talking about technical solutions. Somebody stole my scripture.